áll a magyar válogatott játékosaival. No nézzük, Kis vagy Mikus. Kis lövi, és óriásit vért Gulácsi. Hatalmas bomba volt. Hát ez bravúra javából. Bizony befért volna a léc alá. Nézzük meg innen ebből a léc mellé, illetve a léc alá, ebből a kameraállásból is. Óriásit védett Gulácsi. Pillár kéri a labdát, ugyanezt tette Polety is. Polety rúgja föl. Egerszegi. Simon. Gosztonyót hagyja Futácsnak, Futács a kapunak háttalálva, aztán lefordul. Szép jelenet. Bajza fogja. Gosztonyi. Visszajön a második hullámba labdáért, Bódi. 1-1-ben megpróbálja bevállalni a cselt. Jó lett volna, hogy bevállalja. Na nézzük. Egerszegi! És éppen csak, hogy fölé megy a labda. Bódi. Bódi. Na ott van. Óriási helyzet marad ki. Csonka. Ő pályafutását illetően is feljebb kellene lépni. Ez ügyes Csel, Mák és Gulácsi. És Ludánszky koncentrált, ő emelte ki a labdát. Hát Gulácsinak van dolga bőven. Itt van még egyszer Mák lövése ballal. Gulácsiról kijön. És szerencséje volt, mert érkezett Ludánszky. Kovács. Polety vele szemben. Bejött Karasi segíteni, Kovács kerül a földre. Hoppá, kapufa! És még mindig ott a lepattanó. Futács nem találta el. Váratlan húzás volt szó-mi-szó. No, itt van még egyszer. Hatalmas bomba olyan 32-ről. Nagyjából 22-23 méter a távolság, ott van Gosztonyi. Gosztonyi át a surfal fölött! Nem sok híja volt. Nagyon közel álltunk a vezető gólhoz. Itt van még egyszer, átemeli Gosztonyi a sorfal fölött, és ahogy mondani szokás, Bajza csak nézte, és kinézte a kapujából. Fél méterre mehetett mellé. Stetina. Holubek. Fiola előnyösebb helyzetben, most elszámolta magát Gulácsi, és még mindig ott a lepattanó. Fotyik aztán fölé lőtte. Nagyon rosszul számította ki a labdaívét itt. Fiola elrúg a labda mellett. Gulácsi nagyot véd. Nem lesz könnyű dolga Róth Antalnak, ez látszott ezen a mérkőzésen is, és lehet bizony, hogy még álmatlan éjszakákat is okoz neki ez a feladat, hogy felépítse ezt a csapatot, de hát a korosztályos válogatottak már csak ilyenek, megszoktuk ettől a korosztálytól, félig az előzőtől a sikert, a sikereket, és most azt látjuk, hogy hát bizony kapaszkodnunk kellett a döntetlenért és a szlovákok.